bakta de romale, savale, de bujjon, rájló. Savale, de bakta de romale, savale, de bujjon, rájló. Csakadom, azt a gecimet szok ki. Savale, de bakta de romale, savale, faszom tudja! Kevés, sikítsajuk! Csak állj! Sikítozzál! Zsamorza! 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 Dobd ki a gecibe szimfonéjú alaposan! Dobd le a gecimet, paraszt! Szavazd a baktale! Romanes testvérként! Miért a pálya? Mit akarsz veszni? Drogot, heroin? Kapjuk a fát! Garasztok, nem bánjátok már? Kiszakod a gecimet fehérbőrű! Az, hogy utállak, a faszomat kigyűrve! Kis köcsög, buzi állat, hogy szoptassa meg anyádat, bassza meg a ágyba! Olyan brajló, de a testvérkém, a gecimerjem a szájára! Zsamorza! Fehérbőrűek! A faszomról a szart!